jártál utoljára színházban? Ezen kéne inkább agyalni, nem hogy mit csinálnál bent a világon. Lájkolod, ha új ciciket műtelek fel egy kislányra, de Petőfitől a gyereket szerinted melyik verset kántálja? Divat a kurkolnak zsineget a nyakad köré csendben, csak hogy barátod meg társad nem lesz, meg te sem egy trendben. Évek óta magadat hitegeted, hogy minden rendben, közben takarító sem lehetsz a pályán, ahol zajlik a verseny. Sáros, aki hagyja, hogy ez apraljon, adja, ne kelljen együtt egy szebb holnapra. És mintha mozgalom hangja ki az erejét, nem sajnálja, csapok evezőmmel minden szembe jövő hullámba. Sáros, aki hagyja, hogy ez apraljon, adja, ne kelljen együtt egy szebb holnapra. És mintha mozgalom hangja ki az erejét, nem sajnálja, csapok evezőmmel minden szembe jövő hullámba. Amilyen a mixet, haver, nekem olyan a nyerse, mert én nem a Vivának fizettem, hogy összerakja a brandem. Lehetett volna másképp is, de felajánlották nem egyszer, hogy egy kis kapunát felraknak a tróra, de nekem nem ez kell. Ahogyan az sem, hogy a TV vibráló hazugsága altasson el, mikor te lefekszel, én akkor kelek fel. Csak hogy arcon nevesek minden egyes mózsarnok szemetet, akik láthatatlan szférájukba szoptak azért eleget, hogy ne kerüljön napvilágra. Hogyan is él az, akit a törvény alól felment a fekete piac, vagy akik azt hiszik az RTL feleségül veszi majd egyszer őket, pedig pont az jár majd nekik is, mint az utcaszéli Sáros, aki hagyja, hogy ez apraljon, adja, ne kelljen együtt egy szebb holnapra. És mintha mozgalom hangja ki az erejét, nem sajnálja, csapok evezőmmel minden szembe jövő hullámba. Kár, hogy így alakult, kár, hogy ez mindenkinek megfelel. Kár, hogy a saját országomban a vezető lekezel. Kár, egyet váltanunk nap mint nap erre a gányra, mit sem sejtve, hogy így tereljük magunk egy téves vágányra. Erre rálátva azt gondolom, itt van elásva nem csak az ebb, de az egész nagyra tartott családfa. Olyan ez, mint egy becsben tartott falád, aminek rendeltetése szerint a benne rejlő érték ekkoránya adja meg a patináját. Itt mindenki fetránk, a megleseti valamelyik VV-lány vagináját. Na látod, kb. Ez az arány szabja meg a mércét, mi szerint mindenki maga eldöntheti, mindenki az érték. Nekem mérték, hogyha szeretnek, ha megbecsülnek, tisztelnek. Cserébe én is ezt próbálom adni minden embernek. Sáros, aki hagyja, hogy ez apraljon, adja, ne kelljen együtt egy szebb holnapra. És mintha mozgalom hangja ki az erejét, nem sajnálja, csapok evezőmmel minden szembe jövő hullámba. Sáros, aki hagyja, hogy ez apraljon, adja, ne kelljen együtt egy szebb holnapra. És mintha mozgalom hangja ki az erejét, nem sajnálja, csapok evezőmmel minden szembe jövő hullámba.